Te leszel a kapitány, Barnus az űrhajós, én meg a tűzoltó, és akkor apa ki lesz? Ő is a tűzoltó. És miért kell az űrbe tűzoltó? Tűzoltó az űrbe? Mi fog kigyulladni? Itt, ott fent valami. Húha. De majd felsálltunk, oda meg nagyon nagy szemmarakkal nem sállunk, hanem oda a útra. Jó. És És van fölmegyünk a Holdra? Aha. És most mondjuk, hogy közeledik a Holdra. Közeledik a Hold. Közeledünk a Holdra. Ez előttünk. Szapa. Hello! Itt a Holdon vagyunk, és meg nem öltünk oda fenes. Tudjátok? Új. Meg kirulladt. És hova mentek még? Mentek a Jupiterre is? Nem mi, nem, Barnus is én nem a kapitán leszek, el is a